te vennéd a bugyit, a bugyit, a bugyit, a bugyit. Ha levennéd a bugyidat, megláthatnám a sulidat, aztán ha széttennéd a két lábad, így próbálhatnánk ma az ágyat. Te is vetted a bugyidat, hogy ápolgassam a sulidat. Szeretkeztünk egész éjjel, próbáltuk az ágyat négyszer. Nagyon jó volt minden menet, ahogy hígattad a fenekedet. Mondtad is, hogy kezdem újra, csak a lábad közé legyek bújva. Én meg is tettem mindent neked, csak higgass jól a fenekedet. Ismét a lábad közé vagyok bújva, mert így jutunk elni a csúcsra. Szép így az éjszaka, hogy nem is mennék még innen haza. Mert Erika kislány úgy imádom, mikor hanyat fekszik már az ágyon. A két lábát széjjel tette, hogy közé bújjak, ha megengedte. De én már inkább lefeküdtem, a szerszámra meg ráültettem, és már higgadta is a popóját, én meg leszettem a melltartóját, mikor a két didije előbukkan, az egyik a számra csusszan. Szeretkeztünk még egy nagyot, így zártuk le a mai napot.